Szerettem volna egy olyan országban játszani, ahol a kosárlabda elismert sportág, jók az edzők, és a bajnokság is rangos. Mivel néhány éve itt pattogtattam, tudtam, mire számíthatok Magyarországon, és ez is megkönnyítette a döntésemet. Nagyon jó srácok játszanak az ETB-ben, vannak rutinos játékosok, akik már sok harcot megéltek, és fiatalok is, mint például Mo, akit nagyban segítünk, hogy fejlődjön, és majd remek center legyen. Sokat dolgozunk, mindenki tudja, mi a feladata. Valóban nem kezdtük jól a szezont. Mostanára több győzelmet szerettem volna, de most nagyon sokat edzettünk a szünetben, és remélem meg lesz az eredménye majd a pályán is. Csapatként nem értünk össze az első hetekben, ám ezért is sokat dolgoztunk mostanában. Remélem pár hét múlva már jóval pozitívabb képet mutat a tabellán elfoglalt helyzet. Edzőnk szerette volna, ha csapatként tudunk fejlődni, és azért mindenkinek sokkal komolyabban kellett edzenie, versenyeznie azokkal, akikkel egy poszton játszik. Jobban megismertük egymást ezáltal, és ez sokat segített abban, hogy jobbá váljunk. I like both, but it's a lot. It means a lot to have somebody else who is. Mindkét poszton szeretek játszani, de nagyon örültem James érkezésének, hiszen könnyebb lesz a dolgom. Most, hogy két irányítónk lesz, nem kell majd 35 percen keresztül irányítanom, és föllerohangásznom állandóan, ami rengeteg energiámat lefoglalta, és a negyedik negyedben már sokszor nem jöttek be úgy a dobásaim, mivel kicsit elfáradtam. Most viszont több dobás lehetőségem nyílik majd, és ezáltal pont erősebb is lehetek. Kicsit átalakul a játékunk majd, több lesz a gólpasszunk, kreatívabb lesz a játékképe, szóval várom már a decemberi meccseket. Run up the court 35 minutes trying to go full speed every time, and it kind of takes a drain on your body by the time the fourth quarter comes. So, you know, with James coming along, it can ease up a lot of opportunities for myself and also for him and everybody else on the team. I think it was a good game for us. You know, like I said, all the practices that we have been doing in the last 3 weeks, it really let us. Jól szolgálta a felkészülésünket a meccs, a sok edzés után végre csapatként is láthattuk, hol tartunk egy olyan gárda ellen, akiket pár hete sikerült legyőznünk hazai pályán is. Komolyan vettük a találkozót, és végül sikerült nyernünk. I think they have a experienced team. They have a lot of players who's been playing basketball for a lot of years, and they got. Tapasztalt játékosaik vannak, és jól is kezdték a szezont. Jól összeálltak csapatként, és ügyesen használják ki az értékeiket. Egyel több győzelmük van, és így jól is állnak a táblázaton. Nekünk viszont nem lehet más a célunk, mint hazai pályán a győzelem megszerzése. Ez viszont csak is akkor sikerülhet, ha egész meccsen alázatosan, csapatként küzdve játszunk, és védekezésben sem lesznek üres járataink. Beszélnünk kell többet a pályán egymással, irányítani a védekezést, és ebből indulóan a támadások is gördülékenyebbek lesznek. The fans is great. You know, we got good supporting cast with everybody comes out and watches. Szeretem az itteni szurkolókat. Zalaegerszeg egy kellemes kisváros, és én nem is vágyom nagyobbra. Nem igazán kedvelem a nagyvárosokat. Vannak itt is remek éttermek és kávézók, és bárhova odaérhetek rövid idő alatt. Na jó, az autópálya azért lehetne egy kicsit közelebb.
I like it, you know. It's a great city to be in, you know what I mean? We got a lot of things you can see, a lot of people that can see things. Budapest nagyon tetszett, sok a látnivaló, igazán kötelező megnézni valamennyi légiósnak. Bécsben is jártam már, az is elnyerte tetszésemet. Klassz volt a hétvégén találkozni a korábbi csapattársakkal Budapesten, jó volt kicsit beszélgetni velük, és persze más kosarasokkal is. You know, it was just great to see everybody out and enjoying themselves. My food I like is goulash. I love the goulash soup. And drinks, I can't say because I'm really not a big drinker. But when I do like the drink, is more of a Jack Daniels or Coke. Nem vagyok egy nagy alkoholfogyasztó, de a Jack Colát és a Hennessy Colát. Pussy, see ya.